Önök az M-Plain Televízió híradóját látják november 15-én. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Kiemelt híreinkkel kezdünk. Nagy az érdeklődés a megújult refi iránt. Százak érkeztek a gimnázium nyílt napjára. Értéket közvetítenek. Prima Primissima díjra jelölték a Zemplénbe is gyakran visszatérő hazajárók stábját. Megértés és szeretet, aranylakodalmasok jó tanácsai a mai házasulandóknak. Akkora volt az érdeklődés, hogy két turnusban mutatta be oktató-nevelő munkáját a Sarospataki Református Kollégium gimnáziuma. Az első nyílt napjukra mintegy 500-an érkeztek. A lelki nevelésről, a jövő fejlesztéseiről, a megújított pedagógiai programról és a szabadidős lehetőségekről is beszámoltak a gimnázium vezetői és pedagógusai. Ezt követően tanórák keretében a diákok maguk is megismerkedhettek az iskolában folyó munkával. Az imaterembe várták az érdeklődő szülőket és diákokat abból az alkalomból, hogy a Sárospataki Református Kollégium gimnáziuma nyílt nap keretében átfogó képet adjon az itt folyó oktató-nevelő munkáról. Összesen két turnusban fogadták a családokat, mert közel 500-an látogattak el az eseményre. A szóbeli tájékoztatás részeként az intézmény fejlesztéseiről, a lelki nevelésről, a pedagógiai programról és a diák életről is beszámoltak a gimnázium pedagógusai és tanulói. Végtelenül jó dolog látni, hogy mennyien voltak ma, illetve még lesznek is a mai nap folyamán kíváncsiak a mi intézményünkre, és előzetesen már lehetett érzékelni, hogy nagy lesz az érdeklődés, ugyanis meghirdettük a felkészítőt, a felvételre való felkészítőt is, és az első alkalomra két héttel ezelőtt sor került, és Budapestről, Miskolcról, Nyíregyházáról, Debrecenből jöttek diákok a felkészítőn részt venni. Ebből lehetett érzékelni, és az elmúlt hetekben napi rendszerességgel a telefonos érdeklődésekből, hogy nagy lesz az érdeklődés, és az egész ország területéről, sőt határon túlról, vannak itt Szatmárnémetiből, Kárpátaljáról, Budapestről, sok helyről. Ezt követően a jelenlévők betekintést nyertek a tanórákba, illetve megtekinthették a kollégiumot, valamint a Modrány éttermet is. Nekünk nagyon fontos a lelki nevelés, és ezért is az egyik lehetőség a refi. Ugye nem olyan messze lakunk innen, vagy hát egy 50 kilométer, úgyhogy ez az egyik olyan iskola, ahova lelki szempontból szeretnénk a lányunkat talán ide küldeni. Nekem nagyon tetszik eddig, és remélem, hogy majd ide fogok tudni járni. Azt gondolom már a tavalyi felvételén is látható volt, hogy itt azért komoly válogatási lehetőségünk lesz. A tanévnyitón is elmondtam, és most is elmondtam a jelenlévőknek, hogy pataki diáknak lenni nem csak rég volt kiváltság, ma is az, és azt gondolom, hogy egyre inkább az lesz. Az igazgató ennek kapcsán elmondta, a nagy érdeklődésnek örülnek, azonban a következő tanévre csak a legjobb, 103 diák nyer majd felvételt ebbe az iskolába. November 29-ig lehet szavazni az idei Prima Primissima közönség díjasaira. A különleges elismerésre magyar sajtó kategóriában a Hazajárók című produkciót is jelölték. A turisztikai műsor 6 éve jelenik meg rendszeresen a Duna televízióban, és Kárpát-medence természeti, kulturális és történelmi emlékeit mutatja be. A stáb többször járt más Sátorajóhelyen is, a 8 ország egy nemzet tábor támogatói. A Prima Primissima díja hazai kultúra, tudomány, oktatás, művészetek népszerűsítését, értékét megerősítő nívós elismerés. Az idén 15 éves díjra magyar sajtó kategóriában a Hazajárók produkcióját is jelölték. Sátorajóhely és a mi térségünk elsőként került be ebbe a műsorba úgy, hogy ennek kimondottan határon túli területekről kell szólnia, de éppen a speciális helyzete miatt Sátorajóhelynek a határok meghúzása okán sikerült belekerülnünk. De nem csak emiatt vagyunk jó kapcsolatban, hanem azért is, mert évek óta a 8 ország egy nemzet táborban jelen vannak védnökei is,
előadást is tartanak, bemutatót, televíziós összefoglalót a gyerekeknek, a fiataloknak. Készült egy egyesület, létrejött egy egyesület, a Hazajárók Turisztikai Egylet, amelynek szintén alapítói, amelyben mi is többen benne vagyunk Sántor a Jóhelyben. Ők nagyon sok helyre kötődnek természetesen, de Újhely ebből a szempontból egy kicsivel több a kapcsolat szempontjából, és ezért arra szeretnék biztatni mindenkit, hogy aki megteheti, a Prima Primissima díjra szavazzon a Hazajárók című produkcióra. A Primissima díjra Kopecki Lajos és Balú György újságírók mellett nevezték a produkciót. A stábra november 29-ig lehet szavazni, telefonon, SMS-ben, a 70-707-7000-es telefonszámon a 20-as kód megadásával. Egy tánc, egy nem sokkal több, mint fél éves udvarlás, a napokban pedig már aranylakodalom. Egy mondatban ez a sárospataki Tótint család története, persze életük ennél sokkal mozgalmasabb. A napokban megtartott 50. házassági évfordulójukon arról beszélt Ilona is László, hogy türelemmel, megbocsátással és nagyon sok szeretettel lehet hosszú és valóban boldog házas életet élni. 50. Egy szám. Jelenthet sokat és keveset is. Kevés lehet 50 perc a történetre, vagy nem mond sokat 50 élmény. De rengeteget elmond két emberről és az őket körülvevő szeretetről, hogy már 50 éve házasok. Ilyen ünnepi eseményre, aranylakodalomra került sor november 11-én a Bodroghalászi Református templomban, ahol Tótin László és Deák Ilona újra ifjú lélekkel és tele életerővel már gyermekeik és unokáik előtt tettek tanúbizonyságot arról, hogy ők valóban egy életre választották egymást. Ehhez a város polgármestere is gratulált. Most utólag érzik, hogy bármennyire is nehéz volt elviselni egy-egy csapást, bárhogy is fájtak néha a szomorú percek, hozzátartoztak életükhöz. Most érezhetik igazán, mennyi minden segítette át önöket a türelem, a ragaszkodás, az egymás iránti megértés, a féltő aggodalom. Szerették és szeretik ma is a házassági köteléken belül született három gyermeküket, akiket tisztességgel neveltek föl. Megtudtuk, minden egy bizonyos 1967-es februári Ricsei bálon kezdődött, ahol László csak egy táncra kérte fel Ilonát, ami jól sikerülhetett, hiszen még 67 novemberében kimondták a boldogító igent. 50 évvel később úgy vélik, megbocsátás, türelem és szeretet a kulcsszavak. Szeressék egymást, bocsássanak meg egymásnak, mindenkinek van hibája, mindenki tévedhet, csak el kell fogadni egymást, az az igazság, és megbocsájtani egymásnak, és nagyon sok szeretet, az az igazság, hogy az anélkül nincs élet. László azt is elmondta, mi a titka az asszonyi léleknek. Mi időnkben még az annak idején úgy volt, hogy pláne fiatalon, hogy az ember engedelmeskedett az asszonynak, mert hát ugye másképp az, pláne hogyha egy kicsit akaratosabb volt, vagy valami, engedni kell, és akkor türelem. Úgy is rájön, hogy úgy sincs más rajtam kívül neki, csak én. Az aranylakodalomhoz szerkesztőségünk is gratulál a Tótint családnak. Az OTP FAI alapítvány 40 állomásos pénzügyi tudatosságot erősítő roadshow-jának egyik állomása volt a Sátoraja Újhelyi Katolikus Általános Iskola. Az alapítvány nyíregyházi központja látványos, számos szórakoztató elemmel kiegészített napot szervezett az intézményben. A nagyobbak egy kvízjátékon vettek részt, a kisebbeknek rövid tájékoztatót tartottak, és volt koncert, valamint számos interaktív játék is. Látványos és szórakoztató napot szervezett az OTP FAI alapítványának nyíregyházi központja a Katolikus Általános Iskolában. Itt még azok a diákok is megjegyezték, mit jelent a bankolás vagy a bankkártya, esetleg hitelkártya, akik egyéb formában nem foglalkoznak ezekkel a témákkal. Az alapítvány célja éppen ez, pénzügyi tudatosságra nevelni a fiatalokat.
A minden egyes helyszín kapott egy pénzügyi, gazdasági vagy gazdálkodási fogalmat, amelyet ugye a helyszínen leginkább a felső sokkered játékos gyakorlat után útján megismertetünk velük, hogy ugye a szórakozás és maga a tanulás ötvöződjön ezen a roadshow alkalmon is, ugyanúgy, mint ahogy a hétköznapokban a tréningjeinkben is. A játékos gyakorlatokkal próbáljuk közelebb hozni a diákokhoz ugye a pénzügyi, gazdasági, gazdálkodás témakörét, valamint a jövő tudatosságét. Katolikus általános iskolában nem először jár az alapítvány, korábban kisebb csoportoknak tréningeket szerveztek hasonló témában. Átbeszéltük, hogy mi mire költenénk a zseppénzünket, szóval mi foglalkoztunk már ilyen dolgokkal. Múlt éven is volt ilyen OTP-s foglalkozás a keriben. A roadshow 3 megyéből 40 iskolát érint, a szervezők pedig megtettek mindent, hogy látványos és izgalmas napot szervezzenek a gyerekeknek. Volt itt számos interaktív játék, zenei koncert, vetélkedő és előadás. Ha nem is ilyen eszközökkel, de az iskola maga is megpróbálja a pénzügyi tudatosságra nevelni a diákokat. Mivel közgazdasági képzés van a középiskolánkban, az ottani tanárok is jönnek, és a matematika tantárgy oktatásába beépítjük a pénzügyi tudatosságot. Szükség is van az oktatásra, hiszen a gazdasági és pénzügyeink intézésében még mindig nem elég alapos a magyar ember. Térségünkben különösen, hisz a gyerekek fogékonyak a tanulásra, de a szülők nem egyformán veszik még a lapokat, kvázi modern szóval. Ez a digitalizáció, ami végigmegy ugye a bankoknál, vagy mindenütt az életbe, hozza, hogy fontos, hogy a gyerekek tanítsák akár a szüleit és a pénzügyi kultúrára. A roadshow-ban szereplő 40 iskola januárban egy közös elődöntő, majd a legjobbak egy döntőn vesznek részt, ahol a résztvevők és a jól szereplő csapatok értékes nyereményeket vehetnek majd át az alapítvány bankjától. Szépen rajzolni a betűket. A kézírás népszerűsítésére versenyt szerveztek a Magyar Nyelv Múzeumában. A diákok először egy kézzel írott levelet írtak, a legjobbakat pedig ma a döntőre hívták be. A kézzel írt szövegek között a legjobbat kaligráfus és magyar tanárok választották ki. Egyre kevesebbet írunk kézzel, pedig azzal, ha magunk másolunk át egy szöveget vagy gondolatainkat így vetjük papírra, agyunk más részét mozgatjuk meg, mintha mindezt számítógéppel tennénk. Kazinczy igazi grafomán volt, több ezer levelet írt életében. A Magyar Nyelv Múzeumának küldetése a kézírás népszerűsítése, ezért már harmadik éve hirdették meg a betűvetők versenyt diákok között. Rekordszámú levél érkezett, ez azt jelenti, hogy egyre népszerűbb ez a verseny. 410 levél érkezett. Magyarországon akár említhetném, Zala megyéből jöttek, Győrből jöttek, de főleg a régiónkból jelentkeztek a versenyre. De el kell, hogy mondjam, hogy határon túlról jöttek Erdélyből, Felvidékről és Kárpátaljáról is. Kézzel írni valakinek egy levelet, átadni egy szépen megírt oklevelet ma is megtiszteltetés jele. Korábban a kaligráfusok a szépírók tudását sok helyen alkalmazták. Ma már egyre kevesebben foglalkoznak ezzel a művészettel, de soha nem fog eltűnni tudásuk, még a modern eszközök korában sem. Még mindig a megbecsülés legmagasabb szintű jele a kézírással írt bármilyen tárgy dolog. Értem ez alatt azt, hogy akár oklevélről beszélünk, akár egy meghívóról, akár egy ültetőkártyáról, akár egy kétsoros levélkéről, köszöntőről, mindig a kézzel írt, akár golyóstollal, gyorsírással odavésve, de egy kézzel írt üzenet az, amelyik a legmagasabb nagyra becsülést tükrözi. Ha nem is kaligráfusi szépségű írásképet, de olvasható, szépen tagolt írást követelnek meg ma is a tanárok a gyerekektől. Már úgy hetedik osztálytól kezd kialakulni az egyéni írás kép, de ott is mindig elmondom nekik, ahogy Szabolcska is említette, hogy olvasható legyen, egységesek legyenek a betűformák, ne firkáljuk át, téveszteni nem szégyen, ki kell javítani a megfelelő módon. Tehát erre próbálom felhívni a figyelmüket, hogy amit kiadnak a kezükből, az mindig olyan legyen, hogy tulajdonképpen minket magunkat is tükröz az, hogy milyen a kézírásunk. A döntőben szereplő diákok 3 korosztályban versenyeztek, a másolt szöveg képét és a szépen rajzolt betűket figyelte a zsűri, akinek nem volt könnyű dolga. Éppen ezért a jövő évi versenyre kisebb nehezítést terveznek a szervezők, nem gólyóstollal,
ha nem korábban használt eszközökkel kérik majd a levelek írását. Egészségnapot tartott a Sárospataki Karolina óvoda és bölcsőde, így a helyi rendelőintézetbe látogattak el a kicsik, ahol egy fogorvos nénivel is megismerkedtek. Megtudták, hogyan kell helyesen fogat mosni, és azt is, hogy nincs mitől félniük, ha legközelebb ellátogatnak egy fogászatra. Kicsit megszeppenve érkeztek a Sárospataki Karolina óvoda és bölcsödébe járó kicsi gyerekek. A nevelési intézmény által szervezett egészségnap keretében ugyanis lehetőségük nyílt arra, hogy betekintést nyerjenek a rendelőintézetben folyó munkába. Többek között dr. László Noémi fogorvos várta őket, aki elmondta nekik, hogy miért is fontos fogat mosni, és azt hogyan is kell jól csinálni. A gyerekek néhány perc után már feloldódva válaszoltak a kérdésekre. Ki az, aki bátor, hogy beüljön a székbe, hogy megvizsgáljon? Na, bejön. Na, szűrjön. Nézd, milyen jó lesz, becsüccsesz, és fogunk egyet liftezni, mit szól? Szerintem az a nagyon fontos, hogy minél kisebb korban elkezdeni azt, hogy megbarátkozzon a pici a fogászattal, ugye a lifteztetés, a vizsgálat, és mindig, tehát csak amit megígérünk, azt kell csinálni. Hogyha azt ígérem, hogy nem fog semmi fájni, akkor valójában úgy is legyen, mert ellenkező esetben a kicsi nagyon hamar elveszíti a bizalmat. És ez eredményt szokott többnyire hozni. Tehát, hogyha már kiskorban olyan kedvel jön, vagy megbarátkozva, vagy bizalommal fordulva felém, akkor a későbbiekben szerintem nem lesz az a félelem bennük. Természetesen az is fontos volt, hogy a gyerekek személyesen is meggyőződjenek arról, hogy nincs mitől félniük egy fogorvosi rendelőben. Ehhez azonban szükség van arra is, hogy betartsák azt, amit a doktornéni mondott nekik. A vizsgálattal pedig kiderítették, kinek van már fognyűvő manója. Leginkább akkor szokták hozni, hogyha gond van a fogacskákkal, tehát begyullad egy-egy fog, és akkor. Ez inkább kisebb korban, ugye nagyobb korban iskolafogászati szűréseket végzünk, úgyhogy ki tudjuk szűrni, hogyha problémák vannak a fogakkal. Ez befolyásolja egyrészt a genetika is, a táplálkozási szokások, meg hát nyilván, hogy otthon mennyire parancsolnak rá a gyerekekre, hogy mossanak fogat. Ugye nagyon fontos, főként az esti fogmosás. Hogyha napközben nincs is úgy idő rá, de az esti fogmosást azt nem szabad kihagyni. És nyilván nem szabad utána semmiféle cukros üdítőt, teát és egyebeket fogyasztani. Az élmények mellé fogkefét, egy kis oklevelet és fogtündérkét is kaptak a gyerekek. Híradónk végén nézzük még egyszer legfontosabb híreinket egy-egy mondatban. Nagy az érdeklődés a megújult refi iránt, százak érkeztek a gimnázium nyílt napjára. Értéket közvetítenek, Prima Primissima díjra jelölték a Zemplénbe is gyakran visszatérő hazajárók stábját. Megértés és szeretet, aranylakodalmasok jó tanácsai a mai házasulandóknak. Kedves nézőink, Önök az Emplén Televízió híradóját látták, melyet újra megnézhetnek, ha ellátogatnak weboldalunkra, de ha tehetik, csatlakozzanak Facebookos oldalunkhoz is, ahol mindig aktuális információkról tájékozódhatnak. Mára köszönöm, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra!